Na, szervusztok, gyerekek! A múltkor, amit ugye ezt innen kivágtam, fát, ugye az ide ledőlt, és hát én itt szépen kitakarítottam, lehet látni, és ezeket az ágfákat, amik ledőltek, amiket levagdostam, legaljasztom az 572-vel, azt szépen ide termeltem rá, egy kupacba, mert majd ez is feldolgozásra fog várni, csak sajnos az a baj, hogy nincsen ágdarálóm, se villanyos, se benzines, pedig a benzines, ha lenne, áldanám, nagyon áldanám a dolgot, mert hát jó, mondjuk nincs olyan benzines ágdaráló, ami ugye ezt a méretet elviszi. Úgyhogy valószínűleg, mivel hogy még nem találtam a fuxira, hát gyújtásvezeték az van, csak ugye majd még ilyen szemes sarut kell majd kukáznom valahonnan. De mindegy, addig járatjuk majd az 572-t, tudom, hogy nem erre a munkára való, de valószínűleg, hogy az 572-t fogom erre is használni. Hát nem egy emberes munka lesz, mert azért itten, amint látjátok, van ramagy, van rendesen ramagy. Úgyhogy majd valószínűleg a páron fog segíteni, Móni. És hát még itt szedtem egy kalodányira valót, talán. Aztán majd lesz majd egy kalodázós videó is, hogy az 572 hogy megy kalodába. Úgyhogy hát ezt itt faszán kitisztítottam. Itt a területet. Annyi, hogy hát ugye igen, amennyi szemetet ott összeszedtem, és én ezt mind ki fogom dobni a francba, mert gyerekek, tényleg nem szeretem, hogyha valaki szemetel. Úgyhogy hát meg megkértek itt, hogy ott az út mellett takarítsak ki. Mert ugye majd lesz itt a tavaszi szezon, traktorok, kombájnok, minden lószar, hogy ne lógjon be. Majd azokat ott az út szélén szétvagdosom. Meg itt arra is próbálom mutatni. Arra is majd lesznek ilyen munkák. Az út széli ágbogakat ugye levagdosni. Aztán hát egyelőre majd ennyi lesz, ezt kell majd feldolgozni, majd Móni ebbe segít. És hát gyerekek, hát itt meg nincsen semmi vágnivaló, mert ezek olyan, ezek épp fák, épek idézőjelbe. Úgyhogy lejjebb megyünk, megmutatom. Nézzétek meg, hogy milyen kis helység ez itt. Szoktak ide jönni rókák is, de most én nem látok. Mondta az egyik ismerősöm, hogy hát azt mondja, érzem a rókaszagot, meg minden. Hát, fiúk, én nem érzek semmit. Úgyhogy hát lényeg, hogy csak veszi még a videót? Veszi. Szóval a lényeg, hogy hát ez lesz. Ezt fogom majd, ez lesz majd a munka, amit itt megmutattam. Ugye gajazás, vagyis hát feldarabolás, fel kell dolgozni, mert azért ezeket az átmérőket azért nem lehet benzines ágdarálóba sem, még akkor sem, ha bérelek, mert hát ekkorákat nem viszel. Maximum 2-3 centist, 4 centist, nem tudom, nem dolgoztam még ilyennel, csak gondoltam már rá, hogy be kéne szerezni, mert azért rengeteg ilyen ágféle van, amit hát azért szabad kézzel az ember nem igazán tudna. De mindegy, jelenleg ez lesz. Most ugye, amit ahova én beszorultam a múltkor, mutatom, próbálom mutatni. Ahova én beszorultam a múltkor,
az 572-vel, az ugye... Az ugye ez a fa. Odaszorultam be, kicsit balfasz voltam. Ide. Hát most a sztoriát nem mesélem el, mert most nincs arra idő, hogy elmeséljem, hogy mivel szedtem ki, de ki tudtam szedni anélkül, hogy bármilyen kárt is okoztam volna a gépbe. Ezt meg majd szépen lefarigcsálom még, mert azért ebből ki lehet hozni pár, egy-két kuglit. Valameddig le tudok menni, aztán majd kivágom. Úgyhogy gyerekek, ennyi lett volna egyelőre. Ott víz van, ott is van benne egy-két ilyen fa. Úgyhogy ennyi lett volna egyelőre a videó.